Sziasztok! Egy újabb építkezés vlog videó következik, és ebben a vlog videóban meg szeretném mutatni a fejleményeket és a munka folyamatát. Megfordítom a kamerát. Egy-két szót, vagy jobban mondva, egy-két mondatot szeretnék újból megemlíteni a kezdő vezető sín rögzítéséről, ami nagyon fontos, hogy ugyebár a sínek között mindig hagyjunk ki ilyen 1-2 mm hézagot, mivel hogy az alumínium hidegbe összehúzódik, melegbe dagad, így elkerüljük azt, hogy ilyen részen ugyebár a falunk kirepedjen. Na most, rengeteg olyan szakembert szoktam látni, aki a saroknál ugyebár a kezdősínt egymásra illeszti. Egy elég szar megoldás, mivel hogy a kezdősín, ahogy említettem az előbb is, melegbe dagad, hidegbe összehúzódik, így mindig ilyen részen, ilyen sarok részen a fal ki fog repedni, vagy jobban mondva le fog peregni róla a nemes vakolat. Ez az egyik, a másik dolog pedig esztétikus szempontjából csúnya. A harmadik tényező pedig az, hogy mindig vízmértékben legyen rögzítve a kezdősín. Mennyire lehet látni. Tehát vízmértékben legyen rögzítve a kezdősín. Látjátok, hogy nálam van egy kis eltérés, egy-két milliméter, és ez azért van, mert sajnos egyedül rögzítettem a kezdősínt. Látjátok, van benne egy olyan 2 mm. Ilyenkor azt kell csinálni, hogy az első sor kőzetgyapottat vagy szigetelő lapokat meg kell enyhén csalni, vagyis jobban mondva vízmértékbe kell rögzíteni. És akkor el fogjátok azt ott kerülni, hogy a sorotok farkasfogas legyen. Ha a farkasfogas lesz a sorotok, akkor a lapok között hézagok fognak keletkezni, és a fal hőhidas fog lenni. Erről a gépről fogok dolgozni, ha lehet látni, elég lágy a talaj, így a gép enyhén elásta magát, sajnos, enyhén elásta magát, de isteni szerencsémre, úgy azt kell, hogy mondjam, valahogy be tudtam helyezni a gépet a tűzfal elé, és így le tudom majd szigetelni ezt a tűzfalat. Hát így ennyit a fejleményekről. Ja igen, legutolsó sorban a járdát, a járó, hát járda ez, beton, a betont ugyebár le, takarófóliáztam, így elkerülöm azt, hogy összeragasztózzam a járdát, elkerülöm a takarítást, stb. Úgyhogy így ezek a fejlemények. Ez a videó azért készül, mert rengeteg ember azért követ engem, mert kíváncsi az én munkámra, a munka folyamatára, és hogy milyen minőségi munkát végzek. Úgyhogy kezdődik a tűzfal szigetelése. Nektek szép napot, sziasztok!